Robinatár, jó napot kívánok! Bocsásson meg a zavarásért, üdvözlöm! Kérem szépen azt szeretném kérdezni, hogy ez a konferenciaterem ugyebár, hogy ha egyedül megyek, akkor kétágyas szobában az úgy nem lehetséges lenne, vagy akkor minden kell egy másik embert is? Bocsánat, nem hallottam a kérdést, pontnak a lényegét nem hallottam, hogy ja, hogy egyedül érkezne egy kétágyas szobába? Igen, elnézést kérek, tehát hogy mindenképpen vinnem kell egy másik embert is magammal? Nem, van egyágyas lehetőség is a standard szobáinkban, nincsen probléma belőle. Értem asszonyom, csak az, hogy olcsóbb a kétágyas, én csak azért kérdezem önöktől, ugye, hogy azért mennék oda a kétágyasba. Tehát, hogy lehet, hogy egyedül mennék, mert a feleségemmel összevesztem, mert ugye, hát most ez nem ide tartozik, jó? Persze, nem is szeretném, hogy azt megkérdeztem, hogy hol találtam meg olcsóbban. Hát ezt nem mondanám meg, megmondom őszintén, mert nem akarok nekik reklámot csinálni, mert mocskosul viselkedtek velem. Na, megmondom őszintén, ez a IBUS iroda, de én megmondom őszintén, hogy ne tessenek nekik adni semmiféle pénzösszeget, mert mocskosul viselkedtek velem, megmondom őszintén. Csak azért kérdezem, mert elméletben az egyágyas szobáinknak olcsóbbnak kellene lennie, de én most felkapcsolom önt a szobafoglalás Akkor figyelj, megmondom magának, drága asszonyom, itt van ez a papír, amit adtak nekem. Ide nyomták a kezembe egy ilyen papírt, egy ilyen könyvecskét, aztán abban benne van, hogy 8-hó 30, azt mondja, 8-hó 1-től 31-ig a kétágyas 10 000 forint, az egyágyas 17 000 forint. Hát most mondja meg, hát 7 000 forint különbség. Hát pont fordítva kéne. A kolléganőhöz, aki tud ebben segíteni, mert én nem állok kontaktban az Jó, oké, köszönöm. Szép napot kívánok. Viszont. Rubin Hotel értékesítés, Gansberger Nóra. Üdvözlöm, kedves Nóra, Péter vagyok. Mondjam a teljes nevemet? Szükséges, igen. Nos, akkor Lakatos Brandonnak hívnak. Azt akarom kérdezni öntől, hogy kérem szépen, hogy a két ágyas szobát önök 10 000 forintért adják, az egy ágyast viszont 17 000-ért. Itt van a katalógus a kezembe, asszonyom. Ez most milyen katalógus és milyen időszakra, vagy milyen szobafoglalással kapcsolatban lenne ez a kérdés? Megmondom őszintén, ez a IBUS-nál voltam, de nagyon, nagyon rosszul viselkedtek velem, kikérem magamnak ezt a viselkedést. Úgyhogy ez történt most velem egyébként. De ez egy szobaár lenne. Vagy egy szobaár. És ezt hol láttam ilyen katalógusban? Mert biztos nem 10 000 forint a szobaárunk. Hát ezt mondom, az IBUS-ban van, kérem szépen azt mondjam, még egyszer elmondom, 2 szoba per fő, itt van részvételi díj, 2 szoba standard szobákba, az nem tudom mi az a standard, biztos ön tudja. Azt mondja, igen, hogy szobánk, 8. hó 1-től 31-ig van, meg 7. hó 1-től 13-áig, és akkor össze-vissza van itt pirkával minden. Azt mondja 10 000 forint a kétágyas, 17 000 forint az egyágyas ár. Hogyha ezt az IBUS katalógusban látja, akkor mindenképp rajtuk keresztül szükséges a foglalás, de nem tudom hirtelen, hogy ez most melyik katalógusuk lehet, mert ez nagyon alacsony ára van. Nagyon, hát ez egy 4 csillagos szálloda, ugye jól látom? Igen, kedves asszonyom. igen. Úgyhogy a másik, meg van egy olyan, hogy 6. hó 30-tól, 9. hó 1-től 15-ig össze-vissza írkálnak, 11 000 az kétágyas, és 19... Ez biztos, hogy nem jó. Igen, azért mondom. Tehát hogy ez sehogy sem sehogy jó, sem mert hogy ez szerintem per főbe van maximum, azt bírom elképzelni, hogy per főbe van megadva. Hogyha megnézi, akkor nem szobárként van, hanem per fő, mert úgy esetleg kijöhet, hogy 20 000 forint a kétágyas és 22 000 forint a főszezonba a szobár, tehát én erre tudok mindegy, gondolni. Akkor figyelj ide, ha most nem volt jó ez az ár, kezit csókolom magát, drága asszonyom, akkor mondja meg nekem, hogy mennyibe kerülne önöknél, szeretnék így wellnessezni, jól érezni magamat, meg mit tudom én, szóval az az igazság. Melyik időszakban jönne hozzánk, hogy a listárainkat tudom önnek mondani? Az úrnak a 7. hónapjában mennék önökhöz. És mikor? Tehát a napra is szükségem lenne. Ja, hogy önnek mindent meg kell adni most itt a hát számokat? Ahhoz, hogy erre tudjak mondani, hogy mikortól jönne hozzánk, igen, kéne a nap is hát hozzá. Nézze, olyan 11-től, ugye, mert úgy van, hogy hétköznap is az is számít, hogy hétfőtől mennék, mondjuk csütörtökig, így valahogy. Azt mondja 10-11-től mennék egy olyan 3 napot, kérem.
Akkor egyedül. 7. hót 10-től egyedül, akkor a standard szobánk 11-től mondjuk. 11. az egy keddi nap, 89 euró a szobárunk, ami átszámítva 27 000 forint. Per nap? Így van, per éjszaka. Per éjszakára, tehát 27 000 forint egy éjszakára, amit fizetek. És ez reggeli és wellness használatot tartalmaz. Az igen. Összes wellness benne van minden. Akkor 3 napra mennék, asszonyom, 3 hát napra. akkor a 3 nap, tehát a 3 éjszaka, akkor ezt 3-mal kell megszorozni, tehát ugye 27 000, ugye 89 euró, azt most egy napi árfolyamon tudtam ennek átváltani, tehát 27.323 forint körülbelül a mai árfolyamon ez a szoba, és akkor ez ugye 3 éjszaka, tehát 3-mal kell megszorozni ezt a 89 eurót. Igen, és akkor most nincs kedvezmény, mert ugye főszezonban vagyunk, ilyenkor nekem nem tudnak adni kedvezményt, azt mondja. Nem, sajnos, tehát hogy itt nincsen nekünk. Nincsen kedvezmény. Jó. Hát akkor köszönöm szépen, asszonyom. Hát ez Nincs nekem mit. túl olcsó, megmondom őszintén, keresek egy másikat, ami kicsit drágább, és megmondom őszintén, hogy ezzel az ibusztal nem jól jártak, mert itt össze-vissza írkálnak ezek az ibuszosok. Érti? Egyeztetni fogunk majd velük mindenképp, hogyha hibásak lennének az árak, akkor egyeztetünk velük. Hát jó van, én csak fölhívtam önöket, hogy kíváncsi voltam, hogy van, mint van, de hát szerintem ők is ugyanezt mondták volna, mint amit ön mondott, csak ugye ez ilyen beltetés jellegű, gondolom, hogy ilyen olcsón írják ki, ugye? Vagy nem tudom, hogy mit akartak ők. Az igazság úgyis kiderül, kár hazudni. Az igazság szerintem. biztos kiderül.